Hölgyeim és uraim, fiúk, lányok, hatalmas egy szeretettel köszöntök mindenkit. Én Kaci vagyok, ez pedig itt pillanatokon belül az Xbox Developer Direct névre keresztelt showja lesz, amit most meg fogunk nézni. Ez ugye a Microsoft új műsora, ahol várhatóan rendszeresen, vagy remélhetőleg rendszeresen jelentkeznek majd mindenféle izgalmas tartalommal, bejelentéssel, és a többivel. Ugye a tavalyi évet gyakorlatilag a Game Awards-al zártuk, ahol Microsoft meg Xbox oldalról nem sok minden derült ki. A Sony ugye villantott ezt-azt, de a Microsoft elég visszafogott volt, úgyhogy nagyon ideje lenne már annak, hogy bejelentsenek itt nekünk mindenféle dolgokat, megjelenési dátumokat, és a többit. Ugye tavalyról megint eltoltak egy csomó játékot, a Starfieldnek már novemberben meg kellett volna jelennie, de nem lett belőle semmi. Most egyelőre azt tudjuk, hogy majd valamikor az idei évben, az idei év közepén, vagy második felében érkezhet meg a Starfield, de ugye ott vannak más Bethesda címek is, például az Arkane által fejlesztett Redfall, aminek szintén meg kéne jelennie minél hamarabb. Úgyhogy a Microsoft azt találta ki, hogy csinálnak egy Developer Direct névre keresztelt showt, ez remélhetőleg lesz olyan izgalmas, mint amit a Sony csinál a State of Play-jel, és meglátjuk, hogy mennyire lesz ez kihegyezve bejelentésekre, trélerekre és nagy dolgokra, mennyire mennek el a Developer Direct irányába, és akkor majd itt mesélnek nekünk a fejlesztők mindenféle erről, arról, amarról, milyen patch jön a Sea of Thieves-hez, meg hasonló érdektelenségek. Én bízom benne, hogy összekapják magukat. Nagyon mesélni kéne arról, hogy mi a helyzet a Halo-val, ugye Bethesda címek, ott ugye nem feltétlen tudjuk, hogy melyik csapat min dolgozik. A csatornán egyébként egy videóba nemrég összegyűjtöttük azokat a dolgokat, amik készülnek, vagy készülhetnek a Microsoft háza táján. Végigvettük az összes fejlesztő csapatot, mindenestől, Bethesdástól, meg saját stúdióstól, meg külső bedolgozóstól, mindenki, aki a Microsoft Game Studios, vagy Xbox Game Studios égisze alá tartozik, és hogy ők milyen játékokkal készülhetnek, és azokat mikor kaphatjuk meg. Úgyhogy ha szeretnétek ebből felzárkózni, akkor a csatornán van egy ilyen videó, minden, amit az Xbox-tól várhatunk. Ez egyébként nem egy élő közvetítés lesz most, amit együtt fogunk nézni papíron, hanem egy egyelőre felvett adás nyilvánvalóan, tehát egy ilyen premier, úgyhogy izgatottan várjuk. Remélhetőleg pillanatokon belül bele is vágunk a dologba. We are seconds away. Scalebound, igen. Hát, én nagyon sajnálom, hogy az a játék eltűnt a süllyesztőben. Ilyen, valahogy a Platinum Games-al az van, hogy ők csinálnak elképesztően jó játékokat, és aztán olyan játékokat, amik vállalhatatlanok, és ki kell őket dobni már a megjelenés előtt, vagy a megjelenés után. Mindenki nagyon szeretné őket mi hamarabb elfelejteni. Kristóf kérdezi, hogy várunk-e valami agyeldobósat? Hát én várom, hogy valami agyeldobósat villancson a Microsoft. Akár egy új IP képében, akár nem tudom, bármilyen formában. Na, úgy látom, hogy meg is érkeztünk. Ezt megpróbálom úgy. Majd úgy játszani a hanggal, hogy ti is halljátok, meg én is halljam. De egyelőre a visszaszámláló megy a YouTube-on. Milyen hosszú lesz az event? Fogalmunk sincs. Én olyan valahova olyan fél óra és 1 óra
közé tippelem. És nagyon szeretném, ha legalább egy valami újdonságot, fontosat, izgalmasat bedobnának. A Forzából igen, nagyon kéne gameplay. Ugye a Starfield meg a Redfall két nagy készülő játék, ott van ugye a levegőben a Gears Collection már egy ideje, amiről rebesgetnek. Naruto írja a Ubisoft előfizetést, simán elképzelhető egyébként, ugye most már egyre több Ubisoft játék benne van a Game Pass-ban, simán lehet, hogy úgy, ahogy az EA Play-t, úgy a Ubisoft Plus-t is behúzzák. A kod kapcsán én nem várnék még semmit, mert egyelőre ugye nem zárult le az a felvásárlási dolog. Nyilvánvalóan abban a pillanatban, hogy azon túl vannak, és a zsebükben van az Activision, azonnal belefogunk abba is, vagy kapunk valamekkora betekintést abba is. Na de, nincs más hátra, mint előre. 10-9. Majd beszéljünk arról, hogy mennyire hangos, vagy mennyire halk. Az, hogy a 2 perces visszaszámláló után beraknak egy 1 percest, azt nem láttam, hogy mi volt. Zenimax, ott volt a Mojang. Mi az a narancsárga, ami olyan gyorsan megy? A Fable, amin ugye a Forzás stúdió dolgozik. Meg fogom állítani, esküszöm, hát nem látom. Nyilván a visszaszámláló az a Premier sajátja volt, de nyilván ők is tudták, hogy lesz ilyen. Szia Csiri! Tönten a sárga, tangó a lila. Na! Akkor... Aha. Na nézzük. Let's go. Nagyon sok a 18 plusz. Oké, ez valami random. Azt néztem, hogy a forzás autók mellett miért mennek el a tangós fejlesztők. De ez most még csak ilyen mashup. Most már van hang, ugye? Na, let's go! Ez egy hivatalosan, azt hiszem, Xbox és Bethesda Developer Direct. Arkane, Tönten, Mojang, Zenimax Online, Tango Gameworks. Na! Mi van a Minecraft-tal? Kezdjünk itt. Hello, I'm Dennis Reese, executive producer of Minecraft Legends. And today we'd like to give you an insider's look at how we're building the PvP multiplayer experience for the game. No, ez ugye az új Minecraft ilyen spin-off játék. Set in a lush, dynamic world. It introduces epic storytelling, and you can form alliances with new and familiar Minecraft mobs to stop the invading piglins. Minecraft Legends will let you play the story-driven campaign as an online co-op experience together with your friends. And it will also feature a PvP gameplay mode where 2 teams with up to 4 players each works to destroy the opponent's team space. The game will support cross-platform play and online matchmaking. In order to create the best possible experience, we've partnered with Blackbird Interactive to develop the game. And it's been wonderful to see their commitment and focus on the Minecraft universe.
It's so much fun to be working with Mojang Studios on Minecraft Legends. Mojang. Blackbird Ők úgy Interactive, mondják, hogy we're a talented Mojang. team of developers who are using our background in strategy games to bring a new and exciting experience to the Minecraft universe. We're super excited to share more details about PvP gameplay. There are some really cool features that make PvP unique. First off, players share their army and resources with their team. This means that individual players aren't able to win on their own. They must cooperate to be successful. Communication is really important, and you can sort of really tell the teams that gel together because they naturally form roles at the beginning of the game, and as soon as we start, you're off collecting, I start building. We have our favorite roles, but we change them up. Also, the Ah, world és akkor van benne is procedurally bázisépítés. generated, just like it is in campaign. This means that each PvP session is different than the last. That it's different every time you play, depending on how the map is generated, where the valleys are, the mountains are, where the secrets are, you know, where the towers are. De ez ilyen brutál nagynak tűnik. Ezt azt mondták, hogy 4v4, nem? Piglins are an ever-present threat, and this includes PvP. Ez meg egy The piglins akkora are on their map. own side. They're trying to kill both of you at the same time. So the opposing team is not the only thing you need to worry about. Beware of the piglins. Szóval ez ilyen PvE gyakorlatilag, mert vannak ilyen kis malacok is. For players who like action, they can go attack the piglins or lay siege to the enemy base. For players who enjoy exploration, they can search the world to find resources for their team, hidden treasure chests, or scout the enemy base. Jó, biztos vagyok benne, hogy nagyon örülni fognak neked, hogyha támadják a bázist, te meg felfedezgetsz a világban. It's my favorite mob to ride because it's really fast, but it's also really cute. For players who like building, you can spend your time building defenses and upgrading your base, because soon enough your enemy will attack. Jó, de ez egy mekkora? Ez egy 3 napig tartó PvE csata, vagy mi ez? So the first thing I do when we start is everyone runs off. I open the map, see where the enemy base is. First thing I build is what we call an upgrade tower, where it allows you to build upgrades. So I place that at the back, away from the enemy. So I really pride myself in making, you know, impenetrable bases. Since the goal of PvP is to destroy the opposing team's base, defending your own base is really important. You have to start with a lot of walls, a lot of towers, and some gates. After that, you can just add whatever you want, freestyle it a bit. I like to add different layers of walls, so my opponents have to find their way through to my base, almost like a maze. And then once those walls are up, I like to actually hide my ice traps behind them to catch enemies off guard. When it comes time to finally take out the other team, my favorite strategy is to make a forward camp just outside the enemy base. Then I get the biggest, strongest mobs I can as fast as I can and start sending them in. Then I can smash down the walls, take out their mobs, and claim victory. The real fun of PvP is Annyira creating a cringe strategy, amúgy, ahogy having ezek a game elődják. plan, deciding how you think you're going to crush the enemy, and then all of a sudden the hosts tell you, the opposing team just built a redstone launcher. and you're like, I can't do my attack now. I've got to like build an anti-siege tower, which is an anti-air tower, to stop the redstone launchers. You just have to be constantly changing your tactics. And sometimes you're like, I have no idea what they're doing. And then you certainly find out very quickly. Resources, or do you want to go? I don't know. A while back, we had somebody on our dev team use a strategy where they built a bunch of what are called plank golems, which are archers. So they're very weak, but they do a high amount of damage. And he had 40 of them, and he just ran through our base, ran around our tower, and took out our entire tower with such a simple strategy. And that's why we still love playing it every day, because every game is different. You never know what's going to happen. Felirat? Bekapcsolhatom. Nem arab. Haló. Hogy kell dolgokat. Megnézzük lesz-e. $1 milliárd az. Nem értem. Jó, áprilisban megjelenik, de nem tudjuk még, hogy mi ez. Kicsit olyan, mint a The Day Before, vagy mi a neve?
Amit most elhalasztottak 10 hónappal? Hát elég gyorsan haladunk, ha már is ugrottunk a töntenre, akkor itt nem leszünk itt sokáig, gyerekek. Na nézzük azt a Forzát. Hi everyone, I'm Chris Sasaki, and welcome to Turn 10 Studios. The team is hard at work bringing you the next generation of Forza Motorsport. Annyira kell valami nekik a Gran Turismo ellen. This is the most technically advanced racing game ever made. Today, I'm joined by some of our amazing team members to show you how we are making it look real, sound real, and feel real. This is Forza Motorsport. At launch, Forza Motorsport features over 500 cars for you to collect, race, and customize with more than 800 unique upgrades. This includes over 100 new to motorsport cars, the most modern race cars we've ever featured on our roster. Racing is violent. It's a battle on the racetrack. The advancements in our physics model are greater than Forza Motorsport 5, 6, and 7 combined. This makes our driving experience Akkora more fun rapper ez a csávó. in the way the car accelerates, corners, and brakes. Our materials and shaders are built from the ground De up biztos, hogy elképesztően fog high kinézni ez a resolution játék. and optimized for a cutting-edge ray tracing experience. Our paints are sourced using a spectrophotometer to capture multiple data points of light behavior on a surface. This yields a paint model that has a much more realistic light response across color, metal flake, and gloss. Damage and dirt buildup is unique to each car. It's now contextually aware and more localized. We simulate paint thickness, chipping, and De látjátok, náluk is dirt accumulation. ilyen visszavettek a fűtésből, mindenki sapkában van meg kabátban. Tell the story of the work you put into a race and reflects the marks and battle scars of motorsport. This is our best sounding Forza Motorsport ever, and the first to be mixed natively for immersive audio formats like Windows Sonic and Dolby Atmos. To create an immersive soundscape, each audio system has been rebuilt from the ground up to deliver a new level of sonic depth and authenticity for our players. Modifying car parts like your exhaust and turbo change the car sounds in Forza Motorsport, just like it would in the real world. Every car now has a variety of sound possibilities based on the parts you've installed. Hardware accelerated convolution reverb accurately reproduces how sounds in Forza Miért kell ilyeneket mondani, hogy hardware accelerated convolution reverb? adapting to its surroundings and creating a realistic and detailed soundscape. New features like our regional track announcer system and improved tire and suspension audio bring a new level of realism to the game. Here Forza Motorsport like never. Ilyen retro autókkal akarok veretni. Every engine, lap after lap. Szerezzünk nekem egy kormányt? Mármint, hogy a GameStarnak, és hagy teszteljem sokat? Forza Motorsport launches with 20 environments, built from the ground up for this generation. You'll get to race on iconic fan favorites, as well as 5 all-new to motorsport locations, including our first in South Africa. Teljesen indokolatlan behind the scenes kamera állás volt. Teljesen nem értettem. We reference a track. Our team comes back with over 3 terabytes of highly detailed photogrammetry and laser scan data. Through the power of the Xbox Series consoles, we're able to use this data to draw up to 10 times more detail than previous generations. You'll see lush trees, dense grass and overgrowth vegetation, animated track life, physically based lighting and volumetric fog effects, and a fully procedural cloud system that evolves organically. Tracks look alive, sound alive, and feel alive with cutting-edge visuals and crowds consisting of tens of thousands of fully animated 3D spectators, so you're always immersed in the pure spectacle of racing. For the first time in Forza Motorsport, fully dynamic time of day with weather ensures a constantly evolving racing experience where no 2 laps ever look the same. Meanwhile, dynamic track temperatures, szóval elképesztően hangzik, de and rubbering in ensure that nem no 2 kerültünk laps sokkal közelebb az igazsághoz. Szóval most lehet nagyokat mondani, de gameplay videót akarok látni.
Fast forward to night, and the vista is truly breathtaking. You can see the distant light glows of the city, a beautiful visual touch. Even the Kyalami logo itself creates visual impact every time you see it, thanks to ray-traced global illumination, which simulates how hundreds of thousands of light rays accumulate color as they bounce between surfaces. We're rendering all our environments in 4K at 60 FPS, with real-time ray tracing on track to create true-to-life reflections on all smooth mirror and flat glass surfaces. With the incredible detail and rendering features of our track environments, Forza Motorsport is truly a generational leap ahead with unmatched visual fidelity and authenticity. Forza Motorsport is back, and it's our most comprehensive game ever, with over 500 cars and 20 environments, with more new race cars 500 autó, 20 helyszín. You can experience all of this in our incredible new online racing mode and in our all-new car-building-focused single-player career. We cannot wait for you to get your hands on this incredible game. Jó, de mi se tudunk már várni. Mi is rá akarjuk tenni a közünket. De hát... Hol egy megjelenési dátum? Haló? Szomorú vagyok. 2023, hát azzal nem vagyunk bejebb. Na! A tangó a meglepi. Yep, that's me. And you're probably wondering how I ended up here. Well, it's pretty standard. Check this out. Ezt tudnom kéne, hogy mi ez? Music player in my chest. It's powering up my new robot arm. Whoa. It's making everything sync up with the beat. Let's rock. This is awesome. Ó, ez az új ritmus játék, amit csinálnak? What in the hell am I looking at? The name's Chai, not Defect. Is this the guy? We'll take down this company. One boss at a time. Mi ez? Just so you know, they're insane. From the makers of Evil Within. Profession, rock star. Future rock star. I'm Shinji Mikami, studio head at Pan Gameworks. Thank you for all your support over the years. And I'm John Johannes, director on Hi-Fi Rush. Mi történik? Chill out. It'll be fine. Power 4. まあね、このゲームを僕が作ってたら、もう全然違うゲームになってたと思う。だけどこういうゲームがね、生まれて本当に良かったね。So everyone thinks of us as putting out horror games like The Evil Within or spooky games like Ghostwire Tokyo, but this is clearly something totally different. And if this game hasn't already leaked, fingers crossed, we hope it's a pleasant surprise. Let's have some fun. まあ僕はね、本当に新しいものができて、未だにワクワクしてるよ。お、でもチームもみんなそう思ってますよ。Teljesen nem értem, hogy miért csinálják ezt. Let's jump in and explain exactly what Hi-Fi Rush is. Olyan, mint mi az a táncolós ritmus játék? It's a rhythm action game, so it's a bit of a twist on your traditional action game. Here, your moves and attacks help create a living soundtrack. That means all your flashy moves, stylish and devastating combos add a layer to the music. The more you flow with the beat, the better you can connect your attacks and abilities. You are in total control during combat,
but everything you do syncs up like an awesome music video. That's Hi-Fi Rush. You play as Chai, a wannabe rock star and victim of a weird corporate experiment that lets him sense the rhythm of the entire world pulsing to the game's soundtrack. Nem fogom megtalálni, mindegy. As you can see, the beat moves the world around you and is the key to combat. You looking for me? Your attacks will automatically sync to land on the beat, making Hi-Fi Rush a super easy game to start playing. However, attacking on the beat leads to combos that end with a musical countdown we call a beat hit. Think a big cymbal crash at the end of a drum solo, like this. Landing beat hits unleash a combo finish that adds unique musical flair and high damage attacks. And the crowd goes wild. Chai, chai, chai. Nem, én ezt tesztelném amúgy. Oh, Szóval én ezt kipróbálnám. anyone see the guy that did this? How about we see it all in action? Bring it on. Tük, tük, tük. You're never restrained by the music. You can jump, dodge, parry, and attack whenever you want, using whatever attacks you want. It's not about mashing buttons. The key here is feeling the beat. De mi az, hogy bármikor lehet? Hát annak mi értelme van? Your progress isn't blocked by missing the beat, but you get rewarded musically and mechanically for staying in rhythm. When we say everything moves to the beat, we mean it. Enemy attacks, cutscenes, dangerous obstacles, you name it. It all syncs to the music, creating an ongoing jam session of a game. To help out is 808, your robot cat companion who literally hovers over your shoulder and helps you find that rhythm. But we also have visual guides to help you even more. We want you to be able to enjoy Hi-Fi Rush, whether you're Rhythm Pro or not. I look so cool doing this. Chai also gets by with a little help from his friends. Literally. Get up, slacker. We've got work to do. Chai will team up with unlikely allies to expand his repertoire of moves both in and out of combat. There's Peppermint breaking barriers and juggling enemies, along with Macaron smashing enemy armor and knocking back enemies. Tag teaming with Chai's partners and attacks opens up huge possibilities for dynamic combos and over-the-top action. That's not bad. The extra help is handy, because when you're not fighting, you're going to be running around and wreaking havoc all over Vandelay's corporate headquarters, where everything is trying to take you down. You and your partners have a singular goal in mind: taking down the bosses of Vandelay Technologies. Besides wanting to erase Chai for being a defect, it seems they've got something a little bit more sinister on their corporate agenda. You'll fight through each department to take them all on, each level with their own musical spin on the rock genre. And then we have a showdown. So let's get ready to crumble. Boss battles are climactic set pieces, varying from straight-up fights and musical minigames to chase sequences. Custom choreographed to licensed music from amazing artists. Komolyan 5 darab zenekart írtak ki, ennyi? Like nothing we've made at Tango before. And we think it's like nothing you've ever played before either. It's a high-energy, feel-good rhythm action experience that's amazingly satisfying to play. Whew. Pretty rockstar move, Chai. Nem értem. もしね、ハイファイラッシュでお客さんから怖いって言われたら、俺もう死んじゃうかも。まあ他にもびっくりさせることあると思うんだけど、例えば猫とか撫でれたりするの。
いや、それは当たり前でしょうね。いや、でももう一つのサプライズはありますよ。Na. まあこれはジョンのゲームだからジョンからどうぞ。So, not only were we super psyched for you to play this, we're happy to tell you that you can play Hi-Fi Rush tonight. Not a demo, the full game. Seriously. It launches on Xbox and PC a few hours after the show, and yes, it'll be on Game Pass as well. We hope you enjoy playing the... Töltöm lefelé. Yeah, good. Super psyched. Hol van? Hol van? Engedj oda! Hi. Bye. You looking for me? Még nincs fönt. Haló! Does that mean I have to fight? I believe it does, sir. How about... Jó, gyerekek, tudom, mit streamelünk pénteken. This is entertaining. You're going out. Annyira megstreameljük ezt pénteken, hogy megőrülök. Here's your Project Armstrong pass. And welcome to Vandalay campus. Ott is van. Dead Space? Dehogy is! Kit érdekel a Dead Space? Az már kijött 15 éve is. Ez most van. Na, Zenimax. The Elder Scrolls Online. Vagy Skyrim 2. Ez Zenimax Online, úgyhogy Elder Scrolls Online lesz. Welcome to Hunt Valley, Maryland, and the headquarters of ZeniMax Online Studios. You just saw a cinematic teaser for the Elder Scrolls Online's next chapter. I'm pleased to reveal ESO Necrom, which will launch in June, shaping up to be one of the best updates to the game ever. Best updates If you ever. watched the teaser closely, you saw that Necrom will include one of the most requested features in ESO, a new playable class called the Arcanist. It's only our third new class since launch, and we know you're going to love it. The Arcanist wields magic influenced by forbidden enemies, reunite with some old friends, and explore a story based around the return of a well-known Daedric prince you just might remember from the Dragonborn Skyrim DLC. For those of you new to ESO, we release a new expansion called a chapter every year. Chapters are essentially standalone games in ESO that let you adventure in a new region of Tamriel. But you don't have to wait for the Necrom chapter to jump in. We've got so many amazing experiences you can enjoy right now. Right now. If you love games like Skyrim and Oblivion, you'll feel right at home amongst the thousands of stories unfolding across every region in ESO. And as anyone who's played a classic Elder Scrolls game knows, it's all about those feelings when you're fully immersed in the world. Remember that feeling Hellblade nem volt. Ez a negyedik stúdió, negyedik játék. Forza volt, a Hi-Fi Rush, ez van, meg nem tudom, mivel kezdtünk. Ja, Minecraft Legends. For the Oblivion fans out there, how about another chance at taking on the colossal Daedric prince, Mehrunes Dagon? Just like any single-player Elder Scrolls game, you can have a blast simply by following the main quest line. Or seek out lore and learn more about the world. Become a craftsman. Go fishing. Decorate and furnish your home. Customize your character. Play it like an action RPG. And when you're ready, you can easily engage in one of the best open-world PvP systems. Run dungeons co-op with your friends for great loot. Or just join a guild to chat with others. Lehetsz cica ember. Possibilities in this virtual world are endless. New players will immediately feel right at home because néztem, hogy mennyire realisztikus a grafika, aztán, ja, hogy ezek cosplayerek. Welcoming on the planet. We invite everyone who has not yet experienced ESO to give it a try and create your own stories in our shared world. There's no required subscription and thousands of hours of content to dig into, solo or with friends.
Explore nearly every corner of Tamriel with no level restrictions. It's magical being able to travel almost anywhere you please from the moment you enter the world. Szóval 2 mondatot mondtak amúgy a kiegről, és azon kívül csak szopkodják az esót. A purpose-built next-gen version for the Xbox Series X and S with high-fidelity graphics and enhanced performance modes. An added bonus for Xbox players, it's on Game Pass. And starting today, for a limited time, we're making all past chapters available to explore for any player. So everyone can test drive all of our features, including our take on Skyrim, Morrowind, Oblivion, and much, much more. At Zoss, we have so many passionate and talented developers who continue to add to Elder Scrolls lore by producing handcrafted, epic adventures, and I'm immensely proud to be a part of it. Believe me, we have tons more to share, and I can't wait for the team to show it all to you. Join us after this show for the 2023 ESO Global Reveal, where we'll go deep into all things. Thanks, see you in Tamriel. Miért bontották le körülötte a stúdiót már? Jó, júniusban jön a kieg, az a lényeg. Na, és akkor még a Redfallról mesélnek egy kicsit. Something evil is swallowing up this place bit by bit. Nobody ever believes things can get this bad until it happens. Then, it's too late. But there are people who can fight back. Stick together! Eyes up! Én ezt akarom játszani, ez biztos jó lesz. De találni kéne barátokat, akikkel lehet, mert mindenki ráunta. Back 4 Bloodra is. Where the calm seas and sunny skies have been eclipsed by a legion of vampires. Redfall is a story-driven shooter at its heart, which can be played single or co-op with up to 4 players. Choose your hero, each with their own unique abilities, and form szóval játszunk Redfallt? Azt mondod? To take back Redfall's haunted streets. A játékra untak rá. Szép. Szép. With Redfall, we take an exciting step forward, building a lovingly detailed open world to deliver our largest setting ever. Every inch of our open world is carefully handcrafted. Akkor átmentünk az így is. Azóta is le van töltve, csak mondom. Explore the streets of a quaint island town, from the once bustling downtown to the haunted forest, to the decimated seaside boardwalk and gorgeously detailed landmarks. But it's not all danger all the time. There are safe places on the island where you can rest up, chat with survivors, and resupply. Here we're at the fire station, one of your home bases. This is one place you'll receive missions from survivors. Jaj. Something I need you to do. The old lighthouse in the bay. It's been used for over a century to keep boats away from the coastline. If we turn it back on, it's a warning to anyone trying to come to Redfall. Meg az egész. Easy, right? Én nagyon szeretem azt a visual style-t, ami be az Arkén utazik. Minden játékuk ilyen kicsit hasonló, de közben tök egyedi. Fú, de akarom ezt. Úristen, de jó lesz. Ha nem lesz rossz. Olyan, mint az Arkane csinált volna egy játékot a Fortnite-ban. De hát ugyanilyen nagyfejű, furakezű karakterek vannak a Dishonored-be is, meg a izébe is, Deathloop-ba is. Deathloop is de jó volt. Na ezért nem fogunk Dead Space streamelni pénteken, mert attól beszartam, hogy a trailerbe beugrott egy vámpír.
Ugye elsznékizett mellette. The lighthouse is back up, but there's more waiting for you. Taking down vampires angers the vampire gods, who will summon the rook. Hát persze, hogy vámpír istenek is vannak. Ez a nagy dög lesz, gondolom. Hát persze. Megjelenik a bástya. Outside of the main story missions, there's so much waiting for you. Redfall is filled with encounters that can pop up anywhere, like this brewery that's fallen under cultist control. Save the locals from being offered to the vampires. Like our past games, you can approach a mission in many different ways. Always be ready to improvise. Remy uses her combat robot Bribon to help distract and eliminate the cultists. We got him, Bribon. Bribon. Nagyon kíváncsi leszek. Szerintem senki nem tervez olyan jól pályát, mint az Arcane. Úgyhogy nagyon kíváncsi leszek, hogy itt mennyire mennek sok irányba. Fú, de ronda a Luffy bohóc. Na, hogy nálunk az a csáv is le lett volna puffantva. Exploring Redfall will take you beyond the bounds of reality as you investigate otherworldly psychic spaces to unravel the vampire's secrets. Take this vampire nest. These deadly layers change each time you step inside. Jacob sends out his raven to tag the enemies below. Dev follows up with his teleporter, instantly closing the gap. Hát de fogyatékos, hát miért két lőszerrel a tárba zélt le? Istenem. Beteleportált és két golyó volt a tárba. To destroy a nest, you have to take out its heart, and all of the vampires willing to die to protect it. Horrible way to die. Én meg láttam mondjuk valami animációja legalább, hogy belevágják a kést, mert az, hogy józolod és csak eltűnik, az így 2023-ban már elég gáz. Na bum. Now escape the nest before it comes crashing down. It'll collapse any second. Nests aren't the only psychic spaces. You'll find dangerous pockets all over the island. It's all vampire turf, so tread carefully. I got you. Redfall won't truly be safe until the vampires are wiped from the map. Outside the main story, another one of your missions is to take back Redfall, neighborhood by neighborhood. Find safe houses hidden all over the island, and then work your way up to the. Szóval nem csak küldik lesznek, hanem ilyen full open world-be lehet járni az egészet. Ez tök király. Nem az van, hogy van egy mission hub, és akkor onnan kiválasztod, hanem... Each hero can take on any situation. Each brings powerful, unique abilities to the fight, and the upgrades you choose change how they play. Here, Layla's lift ability can be upgraded to launch teammates for airborne attacks. Az mondjuk közepesen értelmetlen a levegőből sniperezni, de...
There are many ways to customize your hero's ability tree to match your playstyle. Úgyes kis karakterfejlesztés. Minden lesz ebben a játékban. Ha nem lesz nagyon szar a gunplay, már pedig az Arkane eddig nem sok lövöldözést rakott a jó, nyilván a Deathloop-ban volt. Azt meg PS-en játszottam. De ott volt azért annyira talán gunplay heavy, ott ilyen speckó fegyverek voltak. Szóval meglátjuk, hogy mennyire lesz jó a gunplay. When you reclaim significant sections of Redfall, the last step is to face the underboss who controls, or used to control, that neighborhood. Underbosses are powerful elites of the vampire gods, with their own unique abilities, like this one's shield. When you prove yourself against the underboss, you'll receive a key of sorts. A skull that gets you one step closer to facing the ultimate threat, the vampire gods. Atya úristen! Szia Tamás, ez a Redfall nevű játék. And thank you for all the support you've shown Arcane throughout the years. We sometimes joke that our games can be tough to define. The one thing that's consistent? We make the kinds of games we love to play. And that's how Redfall was born. We blended everything we love here at Arcane Austin. Immersive open worlds, unique and customizable heroes, RPG and FPS gameplay. And of course our signature storytelling and rich world building. Along with our spin on one of the most classic monsters of all time. Vampires. It's been amazing to see how all of us have pulled together to deliver our vision for something new. Redfall is the biggest, most ambitious game we have ever made. Our teams dove head first into this new opportunity, and we can't wait for you to experience Redfall for yourself. Thankfully, you won't have to wait too much longer. No. Redfall's coming on May 2nd. Thank you again for Egy jó májusi megjelenés. Soon in Redfall. Here we go. Gergére, hogy 40-es a lagok játékot csinálnak. Nézd, az előbb egy 30-as csinált, azt a hi-fi-ras lett belőle. Az jobb. Akkor inkább csináljanak 40-esek. Play with Game Pass. De van Game Pass, persze, természetesen. Na. Ha csak... Outro sizzle. Na, akkor itt lesz a vége. There we go. 3, 2, 1. Egész egyszerűen nem értem, hogy miért raknak ki olyan behind the scenes ilyen snitteket a izékből, ahol látszik, hogy súgógép, meg hogy van összerakva a fény. Annyira indokolatlan. Thanks, and see you in Tamriel. All right, let's do this. Woo! Bip bip. Bip bip. Hát a Spider-Man 2 az nem itt volt. Hát szóval egy
egy 1-től 10-ig próbáljuk már meg ezt értékelni, mint az első Developer Direct. Szóval, hogy így... nem tudom. Ennyi, ezért léptem ki a Valheimből. 5/7. Szóval, miről volt szó? Menjünk, nem tudom, random sorrendben, hogy eszembe jut. Ez a Redfall, ez nekem nagyon tetszik, de már a bejelentés óta így mutogattak belőle dolgokat, de sokkal okosabbak. Jó, sokkal nem mondom, hogy nem lettünk sokkal okosabbak, mert megtudtunk egy csomót játékmenet, meg játéktechnikai szempontból, meg májusban jön, és ugye ez hamarabb jön, mint a Starfield, ezt is tudjuk, hogy ezt fogják előbb kiadni, úgyhogy a Starfield az biztos, hogy leghamarabb június ebből adódóan. Az elmúlt években egy csomó ilyen 4 fős kóp lövöldét kaptunk, mindegyik viszonylag gyorsan beesett, reméljük, hogy a Redfall nem fog. Ott van az Elder Scrolls új kiegészítője, amiről 5 mondatot beszéltek körülbelül, és aztán egyébként meg szopkodták az Elder Scrolls-t, hogy menjünk játszani. Az annyira azért nem hozott minket lázba, a 32. Elder Scrolls kiegészítő. A Forza nyilván elképesztően jól néz ki, de ahogy ott is sokkal több értelme lett volna, ha mutatnak egy gameplay videót, és arra csorgathattuk volna a nyálunkat, mert ez, hogy haha, mennyivel jobban szól majd a motor, meg hogy porosodik a kerék, az megint csak azt érzem, hogy ilyen mutattunk valamit a nagyon várt játékunkból, de nem azt, amit az emberek akarnak, még mindig nincs megjelenési dátum. Szóval, ja. Ott van a Minecraft Legends, ami már áprilisban megjelenik, de továbbra sem tudjuk, hogy mi az. Van benne valami grand scale, de elvileg 4v4 PvP, ami gyűjtögetős, építős, bázisrombolós, nem tudom mi. De hogy a big picture-t mindig nem látjuk, vagy én legalábbis, tehát fogalmam sincsen, hogy mi ez a játék. Lesz benne ez a 4v4 PvP, ahol építesz, és közben lerombolják a katedrálisodat, ami teljesen indokolatlan. És aztán van ez a hifiras, ami még az is lehet, hogy egy szórakoztató játék lesz. Nem hiszem, hogy van benne 6-8-10 óránál több. Valaki azt mondja, hogy már fent is van a Steamen. Remélem, hogy mindjárt felkerül az Xbox abba is. Lehet, hogy újra kell írni hozzá az Xbox applikációt, hogy elérhető legyen. De hogy egy mókás kis játéknak tűnik, de hogy ne csináljuk már ezt, hogy megveszünk nagy stúdiókat, és amúgy simán lehet, hogy ők ezt akarták most csinálni, ez jött ki belőlük, vannak ilyenek, hogy egy stúdió valami mást akar csinálni, mint amit eddig csinált, de hogy azt érzem, hogy az Insomniac is a Sony-nál pókembert csinál, a Microsoftnál meg Sunset Overdrive-ot. Most a Tango is, jó, nyilván egyébként a Tokyo nem lett a világ legjobb játéka, sőt, elég kaotikus, de hogy a Sony-nál Tokyo csináltak, itt meg hifirast. Szóval, hogy teljesen nem értem. Ha ezért
veszi meg az összes... Csak azért veszi meg az összes stúdiót a Microsoft, hogy így in your face. Tehát, hogy mi se csináltatunk velük jó játékokat, de ti se csináltassatok velük jó játékokat. Szóval volt még egy ilyen stúdió, most nem fog eszembe jutni, akik valami nagyon jó játékot csináltak, és ki csinálta hol van? A Bleeding Edge-et a Ninja Theory csinálta. Szóval megcsinálták a Hellblade-et, ami ugye PlayStation-on volt csak az elején, és elképesztő volt, és mindenki arra verte a nyálát, és aztán megvette őket a Microsoft, és az első játékuk a Bleeding Edge volt, amiből hát a másodra stream kínszenvedés volt, amit le kellett nyomni. Szóval én teljesen nem értem. A Starfield biztos, hogy nagyot fog menni, de biztos, hogy a szokásos, és nyilván lesz Hellblade 2, aztán majd egyszer, persze, de közben meg tönkre vágottak egy csomó időt ezzel a bleedinges dologgal. Szerintem a Starfield nagyot fog menni, biztos, hogy nagyon sokan meg fogják venni, de az is biztos, hogy olyan Bethesdásan bugos lesz. Szóval nyilván a Falloutokban, meg az Elder Scrollsokban is annyi a tartalom, hogy nem lehet kipucolni őket, vagy csak ilyen Bethesdásan nem akarják. Ez meg hát egy gyakorlatilag végtelen univerzum, úgyhogy tuti, hogy ha nem is játszhatatlan lesz, de hogy nem véletlenül toltak rajta most majdnem egy évet, és még így is azért tartok tőle, hogy lesz vele baj. Na mindegy, én többet vártam, főleg annak fényében, hogy ez az első ilyen Developer Direct, és ebből elvileg rendszert akarnak itt csinálni. Szerintem ezt lehetett volna sokkal erősebbre, mert egy csomó tök nagy stúdiója van a Micronak, és most már tényleg elárulhatnának dolgokat. Látom, hogy egyre inkább abba az irányba mennek a kiadók, hogy akkor nem mutassunk meg dolgokat. Most a Sony-nál is nyilatkoztak ilyet, hogy nem mutatnak meg dolgokat korán, mert hogy az csak nagy nyomás a stúdióra nézve. Én ezt is abszolút aláírom, meg megértem, de az a baj, hogy most már évek óta így nézzük, ahogy a Microsoft, és tényleg a Game Pass szerintem továbbra is az egyik legjobb dolog, azt hiszem tegnap ment ki a videó, vagy ma, aminek ez az első mondata, és én ezt őszintén vallom, hogy a Game Pass továbbra is az egyik legjobb, de lehet, hogy a legjobb deal a gamingben, de egész egyszerűen, amit a Microsoft a saját játékaival, meg exkluzív címekkel leművel, az most már a vállalhatatlan kategória, és mindig úgy ülünk oda, hogy jó, hát ez most nem volt olyan erős, mint amit a Sony mutatott, de hát majd legközelebb. És ez most már évek óta tart, úgyhogy legyen elég. Tessék összeszedni magukat. Na, de mindegy, ez van. Én úgy gondolom, hogy lehetett volna ez egy sokkal erősebb, de emlékezzetek vissza, hogy azért State of Play-ből is láttunk gyengéket, ami csak indie volt, meg csak JRPG volt, meg csak anime volt, meg csak nem tudom mi volt, de hogy az nyilván valamilyen szinten egy tematizált dolog volt legalább, ez nem, és ha most ez a legerősebb dolog, amit így évelején fel tud mutatni a Microsoft úgy, hogy a Game Awards-on se mutattak semmit, akkor aggódva tekintek elébe, de meglátjuk. Majd legközelebb. Jó? Úgyhogy én is azt mondom, hogy ez egy kicsit katyvasznak tűnt, gyengének tűnt,
de ja, reméljük a legjobbakat, ezzel együtt nem fogunk unatkozni idén, mert hogy beindul februárban már a játékdömping, és pörögnek majd ezerrel a streamek. Én pénteken hifirast akarok streamelni, de lehet, hogy Dead Space lesz, hogy valami ilyesmit magyaráz Csirke, majd meglátjuk, ezen még összeveszünk. Úgyhogy hát igen, ha az Activision felvásárlás, de abból nem lesz még semmi, tehát hogy mikor le is zárul idén az egész dolog, nem, a következő 2 évben még abból nem lesznek exkluzív játékok, majd max utána, 2025 előtt nem lesz a Micronak játéka az Activision felvásárlásból. Na mindegy. Ez volt az első developer, nem diary, hanem mi ez? Developer Direct-je a Microsoftnak. Én nagyon szépen köszönöm, hogy itt voltatok, és velem töltöttétek ezt az órácskát. Sajnálom, hogy kevés olyat találtunk, aminek lehet őszintén örülni, de hát közelebb ennyit tudok mondani. Mindenféle videókkal érkezünk a héten. Ha már itt a Sony-val példálózunk, akkor már nálam van a DualSense Edge controller, tudjátok, amin itt hátul is van gomb, meg mindenféle extra feature-ök, úgyhogy már megcsináltam róla a videót, úgyhogy az holnap érkezik a csatornára, és egyébként meg streamelünk is a héten, meg mindenféle extrával készülünk. Ha még nem iratkoztatok volna fel, közel vagyunk a 100 000-hez, úgyhogy most nyomjatok rá a feliratkozás gombra, és találkozunk, ha más nem, akkor pénteken Skyrim végigjátszás biztos, hogy nem lesz, de annyi időm nekem nincsen, hogy én Skyrimet végigjátszak. Egy bármilyen végigjátszás, ha bármilyen játékot lesz időm végigjátszani tisztességesen idén, már annak is örülni fogok, de most mennem kell, mert még mindig nem öltem meg az utolsó bosst a God of War Ragnarökben, és ez így nem mehet tovább, meg persze videókat is le kell adnom. Úgyhogy nagyon szépen köszönöm még egyszer a figyelmet, és találkozunk legközelebb. Sziasztok!